Sziasztok! Mai videó a tökfélékről fog szólni, cukkini, dinnye, sütőtök. Az uborkáról már volt szó. Az is közben itt elkaptam egy jó kis uborka peronoszpórát. Már bepermeteztem, reméljük megmarad. Úgyhogy most körülbelül vagy 1-2 hétig nincs uborka, de inkább addig ne legyen, mint hogy egész nyáron ne legyen. Kezdjük a sütőtökkel. Most erről, amit tudni kell, de látható, hogy itt hozza a terméseket, egész jó lesz, örülni fog. Ez is úgy lett ültetve, hogy még tavasszal jó érett trágya lett bedolgozva a földbe, egy helyre, körbe. Ezt megjelöltem egy bottal, és akkor oda vetettem rá egy 5 centi föld, és abba lett vetve a mag. Ez úgy látszik, nagyon tetszik neki, és így tudja hozni a terméseket. Még amivel lehet segíteni, hogy ugye vannak a főága, ahol jön, és abból jönnek mellékágak. Na most próbálok ilyet keresni, így van. Itt van ez a nagy vastag. Mint látható, ezen a vastag ágon azon terem az a nagy bivagytök, és jönnek itt ki ilyen mellékesek. Na most ezeket itt le kell vágni, vagy letörni, azért, hogy az anyanövény táplálja nekünk a tököt, mivel ezen úgyse fog fejlődni semmi. Jó, itt látható, még ha fejlődik is, akkor is el fogja vonni azoktól a nagyoktól. Így, ha van idő, ugye, ez sem még nem volt nekem se idő rá, itt közvetlenül a tök előtt, itt megint van egy jó nagy hajtás, így, de látható, hogy ezen az égvilágon semmi nincs. Úgyhogy a növénynek az energiája egy része erre összpontosul, itt a mellékhajtásra, mint hogy a tökünket nevelje. Próbálok itt a dzsungelbe bújni. Hát nem közvetlenül ott, ugye meg ne sértsük, egy kicsit fentebb itt emetszük, és akkor ezt bedobjuk a csirkéknek, ha van. Ha nincs, akkor mehet a komposztra. Hogyha tudtok, esetleg készíthettek trágyalevet, és jó a tövére be lehet önni. Nézzük a dinnyét. Görög dinnyéből ültettem korait, ezt a Sugar Baby-t, meg a Crimson Sweet-et, az egy késői, de hogy itt melyik micsoda, most már fogalmam nincs. De ezek is elkezdtek nőni, hát még ennyi. A tökhöz képest nagyon le vannak maradva, de ezek majd elméletileg hirtelen majd megindulnak, és augusztusban lesz ebből valami. Hát még egy 1,5 hónap, mire ezt tudjuk enni. Remélem sikerülni fog, ezt is meg fogom majd metszegetni, mert itt is túl sok mellékág van, és nincs ennyire szükség. Majd megnézem, melyiken vannak jó termések, és majd ugyanígy meg fogom ritkítani, amin nincs. Ugye, mert itt is jönnek kifele, ha látható, de teljesen felesleges, mert úgyse fogja kinevelni. Ugye, hát igen, még ennyi, mint egy pöszméte. Úgyhogy majd lehet itt, ahol már van, utána hagyok vagy 2 levelet, és el fogom itt csippantani. Azért, hogy legyenek. Úgyse fog ennyi termés kinevelni. Úgyhogy azzal majd végzek. A dinnyéről ennyi, cukkini. Hát az mindig jó, az terem nagyon durván. Úgyhogy van itt nekünk 2 tő, de jövőre 1 is elég lesz. Most van a hűtőben 3 ilyen nagy 2 kilós cukkini, meg se tudjuk enni, ajándékozgatjuk elfele. Ez is ugyanúgy lett ültetve, mint a sütőtök. Láthatók ilyen sárgás levél, ez még a régebbi. Ez ilyen tápanyaghiányt jelentett. Úgy van nekem ez a műtrágyám, ilyen speciális kerti műtrágya, beáztattam egy maréknyit 14 liter vízbe, és szórtam mind a 2-re, azaz beöntöztem ezt is, meg a másikat is. Hopp, egy kis porzó méhecske. Reméljük ki tud jönni, menni tovább.
és azóta, mint látható, nagyon szép zöldek a levelek, teljesen elégedett a növény. Ami fontos, többfélék rendkívül sok vizet igényelnek, de ez meg lett úgy oldva, hogy be van múlcsozva forgáccsal, és tartja a nedvességet, úgyhogy én hetente egyszer szoktam megöntözni, max. 2-szer, hogyha nagyon így eszembe van, de inkább heti egy öntözésre szorul. Amúgy is látható a levelen, hogyha kicsit így meg van kókadva, akkor azt jelenti, hogy nagyon víz kell neki. De itt minden remek, úgyhogy egy hetet simán nekem itt kibírnak. Ti is múlcsozzatok mindenképp.